Kedvezőbbé vált a nyugdíj melletti munkavégzés. Eddig bruttó 100 ezer forintból 71 ezer forintot kapott egy dolgozó nyugdíjas, miután levonták tőle a személyi jövedelemadót és járulékokat. Egy új szabálynak köszönhetően azonban már csak a személyi jövedelemadó jön le, így a 100 ezer forintból 85 ezer forint marad a nyugdíjas zsebében. A Magyar Nyugdíjasok Egyesületeinek Országos Szövetségének elnöke azt mondja, üdvözli az új adószabályokat. A kedvezményekre azonban eddig is lehetőség volt, csak a nyugdíjas szövetkezeteken keresztül. Korábban megvolt az a lehetőségük, hogy ők, az ő tagjaik, nyugdíjas tagjaik által végzett munka volt a kedvezőbb anyagilag. De most ugye ez a lehetőség mindenkinek nyitva lesz, és emiatt az az előny, ami korábban a nyugdíjas szövetkezeteknél volt, az most gyakorlatilag megszűnik. Tehát itt igazából én az átgondolatlan lépések, folyamatok ellen ágálok, vagyis hát ezt látom problémának, de magát az elképzelést én jónak tartom. Németné Jankovics Györgyi azt mondja, elsősorban a szolgáltató iparban tudnak majd elhelyezkedni a nyugdíjasok, ott van a legnagyobb igény a munkájukra. Úgy véli, a különböző szakmákat űzőkből, például a pedagógusokból, egészségügyi dolgozókból alakult nyugdíjas közösségeknek közös szolgáltatási skálát kellene kitalálniuk, amire van fizetőképes kereslet. A korepetálásokat, a gyermekeknek a felkészítését nyelvvizsgára, logopédiai foglalkozásoktól kezdve a nyári táborokig vagy szakkörökig. Tehát ezeket, hogy mondjam, ezzel a nyugdíjas kedvező, nyugdíjas munkavállalási feltételekkel összehozva, netán a nyugdíjas szövetkezeti formában tudjanak egy piacképes terméket magukból csinálni. Magyarországon körülbelül 70 ezer nyugdíjas dolgozik. A kormány a szabályok átalakításától azt várja, hogy kétszer annyi nyugdíjas fog dolgozni, mint most.